Jó napot kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket a Rikári Vlog csatornán, és ismét egy sajnálatos vasúti balesetről kell beszámolni a mai napon. Tegnap délután, szeptember 24-én a délutáni órákban a Soroksárra, a Budapesti Intermodális Logisztikai Központba, vagyis a BILK-re, a konténer terminálra tartó konténervonat Soroksári út és Soroksár között kisiklott. Ennek az oka az volt, hogy egy munkagép meglökte a vonatnak a mozdonyát, és ezért a mozdony és több kocsi kisiklott. Itt mögöttem a helyreállítási munkálatok láthatók, a MÁV balesetelhárító segélykocsia dolgozik, és nagy erőkkel kiszálltak a területre MÁV szakemberei. A balesetben senki nem sérült meg, egyébként ez a vonal ma le van zárva, ugye a Budapest-Belgrád vasútvonal sokak által megkérdőjelezett átépítése, felújítása miatt. Egyébként a baleset bekövetkezte is tulajdonképpen ezzel kapcsolatos, hiszen építési munkák vannak a területen, a személyforgalom a vonalon nincs, és azért tartják fenn a közlekedést, mert a konténer terminál kiszolgálását nem lehet szüneteltetni, és az csak ezen a vonalon keresztül lehetséges. A szerelvény éppen maradt részét egyébként már elvontatták, a hírek szerint a mozdony és 5 kocsi siklott ki, és mint a felvételeken látható volt, a pálya is megsérült, a jobb sínszál gyakorlatilag kidőlt a helyéről. Én Becski Andris felvételén, aki elsőként járt a helyszínen, úgy láttam, mintha lenne olyan kocsi, aminek az abroncsa is megsérült, tehát hogy abroncsa leszakadt a kocsiról, de ebben nem vagyok biztos, ezt nem merném állítani. A felvételek tanúsága szerint egyébként a vonatot a V-híd, Mészáros Lőrinc cégének a 648 102-es pályaszámú mozdonya továbbította, ez a mozdony is kisiklott. Jelen pillanatban láthatóan úgy áll a helyzet, hogy a bal sínszál, ami éppen maradt, ott már a kerekek ugye a sínszálon vannak, a másik sínszál viszont még mindig az oldalára borulva látható a szerelvény alatt. A helyreállítással egyébként igyekezniük kell a szakembereknek, hiszen, mint mondtam, ugye az ország logisztikai láncában nagyon fontos szerepet játszik a Budapesti Intermodális Logisztikai Központ, vagyis a Soroksári konténerterminál, úgyhogy szükséges minél előbb helyreállítani a forgalmat annak érdekében, hogy a szállítmányok eljuthassanak a rendeltetési helyükre. A balesetnek egyébként nincs köze a korábban a keleti pályaudvaron történt balesethez, nem hasonló okokból történt, ez nem pályahiba miatt történt, hanem vélhetően emberi mulasztásból, ugye munkagép az űrszelvénybe került, és ütközött a vasúti járművekkel. És ha már az élet úgy hozta, hogy ha nem is katasztrófáról, de balesetről kellett beszámolnom, akkor nézzük meg a legutóbbi természeti csapás helyszínét is. Ugye a napokban levonult Budapestről az árvíz, és jelen pillanatban a helyreállítási munkálatok zajlanak. Itt mögöttem látható, hogy az alsó rakpart már nincsen víz alatt, de még nincs megnyitva a gépjármű forgalom előtt, és a 2-es, 23-as, 2B villamosok is még rövidített útvonalon közlekednek. Délről itt a március 15-e térnél fordulnak vissza, északról pedig a Kossuth tértől a Jászai Mari térig közlekednek. Erről egyébként Pintyőke Zsoltnál például láthatatok videót, mármint a villamos közlekedés részéről és az árvízről. Nagyon sokaknál, például Andrisnál, vagy Bencénél, vagy éppen Sinkó Sebastiánnál és Adaninál. Mi pedig nézzük meg, hogy zajlanak a helyreállítási munkálatok, és nézzük meg, hogy közlekednek a villamosok. Mivel a március 15-e téri megálló környékén a Dunaparti villamos vonalán nincs váltó, ahol a villamosok vissza tudnának fogni, vissza tudnának fordítani, ezért vendégkitérőt, kúszóváltót építettek be. Ez egy ideiglenesen telepíthető vágánykapcsolat, és a villamosok ezen
a kitérőn keresztül fognak vissza, és gyakorlatilag a március 15-e téri végállomásról a villamosok ezt a 100-200 métert helytelen vágányon teszik meg, és úgy térnek vissza a Közvágóhíd, illetve a déli irányba tartó vágányra. A vendégkitérő, vagy a kúszóváltó egyébként egy ilyen ideiglenes vágány kapcsolat. BKV-nak 2 darab van belőle, ha jól tudom, egy balos és egy jobbos, és olyan vágányzárakban tudják használni, ahol ugye nincs normál esetben vágánykapcsolat, burkolt vágányra fektethető, és ideiglenes vágánykapcsolatként használható. Egyébként néhány óra alatt telepíthető, így nagyon rugalmasan lehet az ilyen különböző vágányzári munkákat szervezni a segítségével, és itt is jól jött ugye az árvízi ideiglenes forgalmi rend kapcsán. Itt a Szabadsághíd és az Erzsébet híd közötti szakaszon a takarítás gyakorlatilag befejeződött, de a lezárás Farvizén láthatóan a Budapest közút egyes felületek újraaszfaltozását is elvégzi. És bár a legnagyobb árhullám Budapestről levonult, azért látható, hogy még mindig magas a vízállás, de már ugye nincs veszély, most már ugye a helyreállítási munkálatok, gyakorlatilag a rakpart takarítása és helyreállítása zajlik. Itt közben a nemzetközi hajóállomás mellett haladunk el, ez ugye víz alatt volt, az árvíz alatt, az árvíz idején, és látható, hogy néhol azért még vízfoltok, pocsolyák találhatók, és saras területek, de azért a nagy részét feltakarították. Ugye a különböző elektromos berendezések is víz alatt voltak, úgyhogy ezeket is, a hajók áramellátását, a jelzőlámpákét javítani kell, és ki kell szárítani, és az esetleges károkat helyre kell állítani, és hát a takarítást is be kell fejezni. Mind a budapesti városüzemeltetéssel foglalkozó cégek, mind pedig a hajók tulajdonosai és üzemeltetői nagy erőkkel dolgoznak a károk elhárításán és a normál élet helyreállításán. És az élet nem áll meg a Dunán, a szállodahajó már közlekedik. Nem tudom, hogy árvízkor nem szokott lenni hajózási tilalom, de ezek szerint itt ezen a szakaszon már nincs. A hajókon és a köteleken, drótköteleken látható, hogy sok-sok uszadék akad fent. Lesz még azért itt takarítani való. Közben vetünk egy pillantást a Kossuth Múzeum hajóra, ami egy gőzös, közlekedési múzeum tulajdonában van. Nem vagyok benne biztos, hogy ez a legrégebbi hajó, ami létezik Magyarországon, minden esetre itt a város központjában található. Normál esetben étterem van benne, korábban közlekedési múzeum egyes rendezvényeit is itt tartották, és néhány nappal ezelőtt, egy héttel ezelőtt itt még nem tudtunk volna száraz lábbal végig sétálni, sőt sétálni se tudtunk volna, hiszen méteres vagy még nagyobb vízoszlop lett volna felettünk. Az árvíz alatt a Lánchíd alatt átvezető közúti és villamos alagút is víz alá került, és hát ennek a takarítása és helyreállítása még zajlik. Most ezt is megnézzük. Víz ugyan nincs már az alagútban, de látható, hogy a pálya, az ágyazat teljesen elszennyeződött. Hát gondolom most ez a
takarítása vár majd a szakemberekre, és többek között ezért is nem közlekedik a villamos. Itt a Lánchíd lábánál lévő vendéglátóegység takarítása így zajlik. Nekem elég furcsa, hogy leírják Q-val, hogy rakpart, de hát ez az én ízlésem. A villamos alagútjában még van némi víz, látható, hogy megy az agregátor, és arról pedig üzemel a szivattyú, folyamatosan szivattyúzzák ki a vizet. Területfenntartó, különböző takarítógépeket vedve a lerakódott sár és isza feltakarítására. A turista áradat is bőszen csodálja és fényképezi a várost és az elhárítási munkákat. Északról még a Széchenyi István térre sem tud bejárni a villamos. Ugye a megállóhely és környéke még szennyezett, és rendőrségi szallaggal el van zárva a terület, és az alsó rakpartnak ez a szakasza még egyelőre gyalogosan sem járható. Gondolom, akik ott vannak, azok a hajók, illetve a takarító személyzethez tartozhatnak. Észak felől a villamos, ahogy mondtam, a Kossuth tér és a Jászai Mari tér között közlekedik, és a Széchenyi rakparton a Garibaldi utcánál levő kitérőn fog vissza. Közben a bámészkodókat el kell zavarni pályacsengővel. They don't let people go there. A fővárosi nagy cirkusz mellett még le van zárva a rakpart lejárata, és a rendészeti szervek őrzik a lejárót, mert sokan nagyon kíváncsiak és nagyon szeretnének lemenni. A parlament magasságában is folyik még a takarítás, de a parlamenttől északra lévő szakaszon már lehet sétálni. Ezzel én meg is köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Igyekszem máskor is érdekes témákkal jönni. Köszöntöm az új nézőket a Rikári csatornán. Ha tetszett a videó, akkor hagyjátok itt a véleményeteket, dobjatok egy lájkot, és ha nagyon tetszett, akkor csatlakozzatok csatornatagnak, vagy támogassátok a csatornát. A leírásban található linkeken van erről információ, hogy ezt hogy tehetitek meg. Rikári voltam Budapestről, sziasztok! Tschüss!